Üdvillő módon mindenkinek! A Datu Boss megkeresett, lenne kedvem megnézni valamelyik terméküket. Kaptam is 2 linket, szét is néztem, választottam, elküldtem a választott példánynak a linkjét, aztán Helena válaszolt, hogy hát azt nem lehet, mert azt nem tudják elküldeni most per pillanat, meg stb. De lenne egy 1500 wattos egyébként, ami nagyon szuper, meg minden. Én meg azt mondtam, hogy úgy finoman érted, csak úgy finoman, kenje a hajára az 1500 wattos inverterét, nem kérem, köszi, hagyjon békemet. És választottam egyet úgy, hogy én vettem meg a saját pénzemen, de ha már egyszer megvettem, a kuponkódra azért kiharcoltam. Jó, nézzünk már ki, hogy akkor most ha véletlenül valaki venni akar, akkor meg nem kap rá kedvezményt. Úgyhogy kuponkód az van. Ezzel meg majd lesz valami. Egyébként egyik barátunknak pont inverterre van szüksége. Ez lehet, hogy meg fog neki tetszeni. Na de mindegy, nézzük meg, hogy mit választottam. Ugyanis mindig az volt, hogy hát jók ezek a fehér oltárok, meg mit tudom én, meg stb. Csak olyan mocsok drágák. Na, én most választottam egy szürke oltárt konkrétan. Hogy miért ezt mondom? Az majd a későbbiekben kiderül. De nézzük meg, hogy hogy is néz ki ez a szürke oltár. Az első érdekessége, hogy akkora a mérete, mint egy 11 kilowattosnak. A másik érdekessége, hogy olyan nehéz is, mint egy 11 kilowattos konkrétan. Betyár nehéz. Hát nem semmi. Mikor a dobozt így megkaptam a postástól, én azt hittem, hogy mondom, ezen félrenéztek valamit, vagy mi nagyobbat küldtek. Nem, itt ekkora a 6200 wattos inverter. Van egy külön kis vasdarab, erre fogjuk majd felakasztani. Természetesen jár hozzá egy VGA jellegű kábel, amivel párhuzamosan lehet kötni, hát ha lenne több belőle. És hozzá még ez a piros madzag, az árammegosztó kábel. Természetesen a user manual. Az inverter mérete az előlapon 41 centi, szer 53 centi, szer 14 centi. Azért mondtam, hogy az előlapon, ugyanis kicsit így túlnyúlik itt ez az előlapja neki. Kapunk egy szép nagy kijelzőt, érintő kijelzőst, pár darab fizikai gombocskát, pár darab kis ledecskét, egy szerelőnyillást, ami ajtós rendszerű, IP54-es por és fröccsenővíz ellen védett szerkezet, kültéren is elhelyezhető nyugodtan. 8500 watt napelemet lehet rádobni. PV-ből tud 6,5 kilowattot, azaz 6500 wattot. Akkuból csak 6200-at. A készülék alján találjuk az AC bemenetet, az AC kimeneteket, 2 kimenet van, paralel port, RS232, BMS RS485, száraz csatlakozó, természetesen ugye itt az akkubemenet, bekapcsológomb és PV bemenet. Jobb oldalán csak a szellőzőt találjuk, amiben egyébként valamilyen szűrőbetét is van, bal oldalon pedig szintén egy szellőzőt valamilyen szűrővel ellátva, és természetesen a címkét. A hátoldalon találjuk a felakasztásra alkalmas kis lemezfület, ami fel van hegesztve. Pici sérüléssel, meg van nyomódva, hát nyilván ki lehet hajlítani, tehát a működés nem fogja befolyásolni. Datuboss, modell DT486 2BF, 6200 volt per 6200 watt, napelemből viszont már tudja a 6500 wattot, -10 és 50 fok között lehet használni, IP54-es ugye, 8,5 kW napelem mehet rá, maximum töltőáram 120 A, maximum bemenő áram 36 A, névleges bemenő áram 27 A. Itt egyébként ugye ezt úgy kell értelmezni, hogy 36 A a napelemnek a zárlati árama, és a nominál, a névleges, az meg ugye 27 A, az a munkaponti áram kell legyen. 60 és 500 volt között működik az MPPT,
de egyébként akkor fog jó hatásokkal működni, hogyha 360 és 430 volt közzé tesszük. Maximum 500 volt lehet természetesen. Akku oldalon 42-64 volt között kell lenni, és 143 ampert is megehet a készülék. AC bemenet 230 volt, 50 vagy 60 Hz, 27 amper, egy fázis. Hálózatból 100 amperrel tudja tölteni az akut, ebben az esetben már 40 amper a bemenő, a kimenőnk az továbbra is csak 27 amper. 2 kimenetünk van, ugye 6200 watt a maximum kimenő, de egyébként mind a 2 kimenet egyformán terhelhető, itt le is van írva egyébként. 6200 wattot nem meghaladó van, ha mind a kettőt használjuk egyszerre. Másodlagos kimenet kikapcsolás 44 voltnál, másodlagos kimenet bekapcsolás 52 voltnál. Hát, jó. Majd meglátjuk, hogy mire lehet használni. Ha egy csavart eltávolítunk, akkor szépen ki tudjuk nyitni a csatlakozó fedelet, ahol megtaláljuk az AC bemenetet, konkrétan ott lent a főkimenet, másodlagos kimenet, mellette még egy kis védelemmel is el vagyunk látva. Itt van egy földelési pontunk, kommunikációs portok, akkucsatlakozó, napelem oldali csoki, 2 ventilátor foglal helyet. Hogyha Laci volt olyan bátor, hogy megengedte, hogy szétszethessem az ő inverterét, hát akkor az a minimum, hogy az enyémbe is beleleshessünk. Szóval lekaptam az előlapot, ami ott van egyébként. Itt van ugye a bemenetünk, kapásból van ott egy kis misting, 2 kondi, 6800 mikros, 63 voltos. Gondolom ezen az oldalt lesz a H-hídnak a fettjei elhelyezve, egy trafócska, egy segédtávféleséget látunk, mintha csak az előző invertert látnám magam előtt egy az egybe. Itt nyilván a H-híd, de már az AC oldali. Ő biztos, hogy az AC oldalhoz tartozik. Látunk itt valami nagyobb bacska relét vagy kondenzátort, azt a nagy kockát ott lent. Van némi kis ferigyűrűnk is. Megfelelően vastag vezetékeket látok egyébként ahhoz, hogy tényleg valóban meg tudjuk terhelni 6 kW-tal. Ott látjuk szépen a vezérlőlapkát. Az lenne az a hosszúkáslap. Itt látjuk az MPPT-t. Ugye hát nagyon-nagyon egyszerű észrevenni, hogy az a kábelköteg, ami ide jön. Ő is belemegy egyébként egy ferigygyűrűbe. Ez tetszik egyébként, hogy van benne árnyékolás. Határozottan tetszik. Ugye itt van egy tekercsünk, egy kis hűtőborda, és ott vannak rajta az IGBT-k, és egy dióda is nyilvánvalóan. Tehát egy tök egyszerű inverter, és ami még nem olyan, mint ami az eddigi inverterekben volt, minden le van kenve ezzel a fehér trutyival, pontosan azért, hogyha esetleg bejutna ide a köd, akkor ne okozzon zárlatot. Tehát nem véletlenül van ez így kifehérítve. Ez így van megoldva. Hát gondolom a szerelést azt megkönnyíti, hogy jó könnyen legyen szerelhető, de hát ez van. Ezt kültérre szánták. Itt fent viszont van egy segédtáp jellegű valamink, mert ott van rajta a kis trafócska. És van egy RJ45-ös portocska, ami bent van a készülékbe. Ez érdekes, de mondjuk az is igaz, hogy egy kábel meg elindul idefele. Azt valahol ott végződik, tehát nagy valószínűséggel ez az RJ45-ös portocska ott végződik, amihez már mi is hozzáférünk. Alapvetően AC oldalra, hát a leírás azt javasolja, hogy 10-es AVG, ami egy 6 négyzetmilliméteres kábelnek felel meg. Jelen esetemben ez egy 3x4 mm-es kábel, és ebbe a tömbszencébe kéne beletenni 2. De igaz, rosszul mondom, bocsi, rosszul mondom. Ő egy szóval sem mondta a kézikönyv, hogy tegyél mellé védőt is. Ő csak 2 szállal számolt, ugyanis a 2 kimenet, az csak a fázis 0, a védőt azt ugye itt viszed be. Hát, hogy hol hozott ki, azt nem tudom, de na, mindegy, érted. Lehet, hogy úgy gondolja, hogy be se viszed gyakorlatilag, hanem egyből elosztod itt kint. Végül is akkor úgy már akkor majdnem jó. De eléggé kicsínylem én ezt a helyet, ahova azt be kell tenni. Hát, hogy bemenetre, kimenetre egyaránt. Napelem oldalon nem lesz vele gond, én szerintem napelem oldalon tökéletesen be fog menni. Jöhet az első indítás.
mindig a kondenzátor előtöltéssel kezdünk. Mindig. Azért, hogy lássuk, hogyha esetleg valamit hibásan kötöttünk be. Mivel a feszültségünk szépen felemelkedik, azt jelenti, hogy nincs probléma a akku oldalon. El is ment a feszültségén 52-53 voltra. Felkapcsolhatom a főbiztosítékomat. Nézzük az első indítást. Még én sem láttam, hogy indul a készülék. Nagyon szép hangja van egyébként. És itt tudunk a videó elejére kitérni, hogy miért is szürke oltár. Hát azért, mert olyan, mint egy fehér oltár. Csak ez egy ilyen szürke oltár. Ennyire egyszerű a dolog. El is indult az inverter. És még a pöttyök is úgy mennek itt szépen, pont mint a fehér oltáron. Nézzük akkor, hogy mit rejt ez a menü. Hát itt lenne a napelem oldalunk. Hát azért nem pont úgy néz ki, de maradjunk annyiba, hogy számolja, hogy egy napon belül mennyi energia termett a napelemből, éves szinten, havi szinten és összesen. Ezt mindet egy képernyőn tudja nekünk mutatni. TV1-ben menő feszültség, amper, és ugye teljesítményben, azaz wattban is tudja mutatni. Jobb sarokban itt lesz a back. Majd itt egy hálózat bemenőnk, ami mutatja, hogy a frekvenciát, bemenő feszültséget, teljesítményt. Itt látszik is, hogy 1/2, tehát akkor azt jelenti, hogy itt van egy második oldal is. External CT detail. Hát nem kaptunk hozzá áramváltót, várjunk már egy kicsit. Miféle dolog ez, hogy nem adtak hozzá áramváltót? És még a helyét se látom. Vagy csak egy különböző fejlesztésnek okán még nincsenek ezek a funkciók ebbe a készülékbe. Nézzük akkor a hálózat oldalt. Dual status on, tehát aktív a második kimenetünk is. 229,9 volt, 50 Hz, terhelés 0%. Azt mondja, hogy hát 1 watt a hatásos kimenet, 23 volt amper, látszólagos. Akku oldalon pedig láthatunk minden beállítást. AGM beállítás vagyunk per pillanat. BMS kommunikáció most nincs, 53,1 volton vagyunk. Nem töltődik az akunk, nem merül az akunk. Buszfeszültséget is látjuk, 370 volt. Lithium battery aktív off. És akkor nézzük, itt még tudunk lejjebb görgetni egy kicsit. Igen, itt látjuk a protokollokat, most 0 van. Tehát ezen adatokból nem látunk semmit, ugyanis nincsen konkrét BMS kommunikációnk. Akkor így van a back. Ha nézzük középen. Meghagyták a középső menüt is. Látjuk a hőmérsékleteket. Azt mondja, hogy normál. Látjuk itt magát a firmware verziót, driver verziót, LCD verziót. Menjünk egyet a menübe. Hát ez egy szürke oltár, maradjunk annyiba. Én mondtam, hogy ez egy szürke oltár. Na menjünk a battery settingsbe. Lássuk a batéria típusát. Tehát itt bal oldalon mutatja azt, hogy mi a beállított érték. Jobb oldalon pedig fogja azt mutatni, hogy mire akarjuk ezt átállítani. Na nézzük meg, hogyha én át akarom állítani az akku típusát, ugyanis nem AGM akkuval állunk szemben. Tehát van nekünk felitatott, ugye elárasztott, user, lithium A, lehet görgetni, Pilontech, TQF, GRO, lib és litz. A lithium C. Na lássuk, hogy aha, hát a képernyővel azért itt vannak gondok, pont mint a másik helyen, ott se tökéletes, ugye? Lássuk, user. Rákattintok a pipára, waiting, és elmentette userre. 56,4-en áll per pillanat, akkor én azt mondom neki, hogy 55,5 legyen, oké. Elmentem. És akkor azt mondja, hogy el van mentve, de az AGM-et nem mentette el. Ja de, jó, oké. Türelmetlen vagyok.
Le kell lassulni. Nem olyan pörgős a beállítás, mint ahogy hittem, de elmentett az 55,5-öt. Lássuk a csepptöltést. Akkor azt mondjuk neki, hogy hát képernyővel azért itt vannak olyan dolgok, amit ugye elvárna az ember, hogy úgy működjön, ahogy. Fotókban azért nem úgy megy, 55.4. Elmentjük. Jó, elmentette. Alacsony menet közben itt lapozni tudunk? Nem tudunk lapozni. Így lapozunk, oké. Cut off 42 volt, hát ez irreálisan alacsony. Na, hát lássuk, hogy milyen magasra tudjuk felvenni a cut offot. Ha mondjuk én azt mondom neki, hogy 48 volt legyen, akkor elfogadja. Minden további nélkül. És a battery lavot már feljebb is vette 48,4-re. Már lássuk akkor a gyenge akku, amikor a kevés a töltöttségünk, akkor az legyen mondjuk 49,5. Elmentem. És elfogadta. Jó, lapozzunk egyet lejjebb. BMS funkción switch, hát ez marad offon. BMS SOC underlock 10%, SOC turn to AC 20%, SOC turn to DC 95%, BMS restart SOC 50%. Hát ezeket nem állítjuk, mivel hogy az első opció az, ami ki van kapcsolva, majd megnézzük majd azt is, de most egyenlőre marad userbe. Kiegyenlítés kikapcsolva, kiegyenlítés feszültség 58,4 volt, ugye 1 óráig tartson, maximum 120 percig, 30 naponta, mivel ki van kapcsolva, ezek az értékek egyáltalán nem relevánsak most. DC to AC voltage 46 volt, AC to DC voltage 54 volt, akkor ez lehet a DC to AC voltage, amikor ugye megyen hálózatra, az AC to DC, amikor meg jön vissza hálózatról. És így ennyi is volt egyébként az akku oldali beállítás. Menjünk egyet a System Work Mode-ba. Bekapcsolhatjuk az Eco Mode-ot, nem szeretném. Output Priority, na ez már egy érdekesebb dolog. Most SUB-ban van per pillanat, hát SUB és SBU van csak mindösszesen. Akkor azt mondom, hogy menjünk SBU-ba. Amíg nem kap hálózatot, addig mindenféleképpen SBU-ba vagyunk. De majd ha adok neki hálózatok is maradjon SBU-ba. Output type single, tehát egyedül van az inverter. Clear generation off. Hát ez mi ez? On-off van csak gyakorlatilag. Factory az a gyári visszaállítás lenne. Setting parameter coolant value, set value. Adjust 0102. Hű, azért vannak olyan opciók, amit így nem tudok hova tenni. Nézzünk egyet a grid settingsbe. Ja, itt be tudjuk állítani, hogy APL vagy UPS-be legyünk. Grid Connected Regulation Mod 4. Vannak itt azért dolgok, amiket nem tudok hova tenni. Grid Feed, tehát tud betáplálni is a készülék, egy valós hibriddel állunk szembe egyébként. Ki van kapcsolva per pillanat. Grid Feed Current, meg tudjuk adni, hogy hány amperrel tápláljon be, hogy ha azt kérjük tőle, hogy tápláljon be. Külső áramváltó kikapcsolva per pillanat. Zero Export to CT, az az áramváltóig 150 watt van bepipálva per pillanat. Van itt egy érdekesség, AC Charge Open Time, tehát itt meg tudjuk adni, hogy hány órától hány óráig tölthet hálózatból. Azaz, ha majd lesz nekünk olyan funkciónk, hogy olcsó lesz a villany, és tudjuk is, hogy mikor lesz olcsó, beállítjuk az időkeretet, és akkor nyugodtan feltöltheti az akut. Így már lesz értelme, pont írta valaki hozzászólásba egyébként, hogy abban az esetben majd milyen jó lesz hálózatból tölteni, hát el is kell ezt majd érni. AC Charge Stop Time, de külön adjuk meg, hogy mikor működjön, mikor nem működjön. Hát mondjuk itt már egy kicsit elvesztettem a fonalat, maradjunk annyiba. És így ennyi is volt ez a menüpont. Na nézzük akkor a töltésbeállításokat. Charge Source Priority, hát SNU-ban van, én azt mondom neki, hogy Only Solar,
ha bebírom állítani, kapásból. Max Utility Charge 30 ampere, mivel Only Solar mondtam, azt már nem is fogja használni. Max Charge Current. Na, itt azt állította, hogy 120-szal is tud tölteni. Hát akkor lássuk akkor, hogyha én adok neki egy ilyen kellemes kis 100 ampert, akkor majd mit fog majd csinálni. Majd holnap reggel természetesen. Solar Supply Priority. BLU, és itt két opciónk van, és az LBU. Itt lehet beállítani, hogy a napelemből érkező energiával mi történjen elsődlegesen. A BLU az a Battery Load Utility, a másik az meg a LBU, Load Battery Utility. Load alatt a fogyasztót értjük, tehát a háztartást, a battery az akku, az utility az meg a hálózat akar lenni. Szerintem maradhatunk így akkor BLU-ba, azaz a akut akarja ő tölteni minden körülmények között. Itt több opciónk nincs is, egyet visszalépünk, nézzünk egy Advanced Function-t. Dual Mode On, azaz azt jelenti, hogy aktív mind a két kimenetünk. Dual Bad Wall Under, 44 volt, itt kapcsol ki a második számú kimenet. Jaj. Miért viszitek ennyire le? Azt áruljátok már el nekem majd egyszer. Ha százalékba adnánk meg, akkor ez 20% lenne egyébként. Recovery 52 volton, Dual Bad Sock Recover 50%-on. Na akkor, érdekesség. Adjunk meg neki egy értéket, hogy hol szeretnénk, hogy kikapcsoljon a második számú kimenetünk. Na, úgy néz ki, hogy 52 akkor a maximum, ahol kikapcsolhat. Hát, hagy némi kívánnivalót maga után, de majd a módokban még elmerülünk. Most csak így kíváncsi voltam rá, hogy mit enged egyébként. Menjünk egyet lejjebb. Dual Discharge Time. Itt most Disable-ön van, ami azt jelenti, hogy folyamatosan elérhető a funkció, de viszont korlátozhatjuk a működését percekben még hozzá. Tehát beírjuk azt, hogy mit tudom én, 600 perc, akkor tudjuk, hogy ez 10 óra. Dual Recovery Delay Time 5 perc. Tehát ha egyszer lekapcsoltak 5 percen belül biztos nem fog visszakapcsolni, hiába folyamatosan kisüt a nap, meg elbújik, meg úgy nem csinál. Dual Output On Time. Itt az időkeretet meg tudjuk adni, hogy mikor indulhat el, és az off time-ot is meg tudjuk adni. Mondjuk például tudjuk, hogy reggel 8-kor már szokott sütni a nap, tehát beállítunk neki reggel 8-at a on time-ra, és azt mondjuk neki, hogy 17 óra az off time-ra. És akkor csak ebbe a két időintervallumba fog működni. Ez így most már kezd így összeállni így a fejembe, hogy mire is gondolhatott a szerző. Output Open Time. Itt is időablakot tudunk megadni. Output Stop Time. Most megint összekavart egyébként. Az előbb már azt hittem, hogy tudtam, hogy mi van. Device Info. Itt látjuk gyakorlatilag a rendszeridőt, az évet, természetesen a fényerőt, és az RGB switchet, ami most be van kapcsolva. Reggel lett, kisütött a napocska, nézzük meg az első dolgot, mégpedig len, hogy az inverter kikapcsolt állapotban hajlandó-e tölteni az akut. Ez egy fontos kérdés egyébként, ami most így eszembe jutott, szóval adok neki villanyt. Párhuzamra van kötve a 2 stringünk, itt vanunk összehidalva. És ahogy látom, fel is ébredt a készülék azonnal. Látja az akut. És elkezdte tölteni az akut. Nagyon jó. 360 volt jön be per pillanat. 7 watttal konkrétan. Hú, de nagyon adja neki. Na de, ugye azért kötöttem párhuzamosan a 2-t, ugyanis 20 ampere a maximum bemenő egyik oldalon, és akkor ha elosszuk, akkor meg tudjuk terhelni rendesen, úgymond az MPPT-t, úgyhogy adom neki a következő MPPT-t. Egyébként az egyik a északi, a másik a déli string. Hát így már egy picivel már szebb a leázó fekvése. Egyből egy ilyen 200 watt környékén vagyunk. Munkapontunk az most beesett ilyen 160-190 voltra, bár még most keresi azt. Hát még várjuk, hogy keljen fel a nap, mert kicsit még korán van azért. Van hálózatunk egyébként, egyelőre nincs felkapcsolva. Mondjuk felkapcsolhatom, az igaz? Hadd lássuk, hogy mi történik, ha kap hálózatot a készülék.
Úgy látom, hogy meddő nincs. 3 wattot mutat. 4,3 wattot mutat a másik mérőkénk. P pozitívba vagyunk. De jelen pillanatban SUB módban vagyunk. Na de nézzük akkor ezeket a felvételeket. Látható, hogy teljesen fenntartja magát napelemből a készülék napközben. Nézzük meg, hogy ha este lesz, akkor már egyből vételezünk az akuból valamennyit. Hát valamivel több, mint 1 amper. Egy hajszállal csak. 50 pár watt, ugye. Ez szerintem egy nagyon-nagyon jó eredmény. Hálózatból nem vételez semmit, mindaddig, amíg SBU módban vagyunk. Most azonban át fogunk menni SUB módba, hogy hadd lássuk, hogy amennyiben átállunk, azt mondja Grid Settings, nem Grid Settings, Output Priority, na ezt áttesszük szépen SUB módba, elmentem, kattant is a relé egyébként, még itt nem mutatja nekünk, hogy elmentette volna, de el van mentve. Jelen pillanatban SUB módban vagyunk, tehát ha most megnézzük itt a feszültségünket, már nem 230 volt, mint az előbb, hanem 227 volt körüli, ugyanis ennyit ad nekünk a inverterünk. Jelen esetben 5 watt, 6 watt, hát inkább 5 körül van hatásosból, és van meddő innentől kezdve, amikor már hálózatra kerültünk, 1,6 amper meddő van. Hát ez a szokásos, végül is semmi extra. Na de mi a helyzet, hogyha SUB módban vagyunk, van hálózatunk, napelem nincs, ugyanúgy eszi az 1 ampert az akuból, hát valamivel kevesebbet egyébként. Mi történik, ha kap napelemet SUB módba? Én adok neki napelemet. Egyelőre jók vagyunk. P pozitívba vagyunk. Meddő továbbra is van. 5 watt a hatásos. Akuból nem merítünk. Most már van napelem, ugye? Nézzünk egy kis kiegészítő mód tesztet, tehát most jelen pillanatban van hálózatunk is, napelemünk, akunk. Elindítok egy fogyasztót, és akkor 80 watt, 25 watt, 27 watt pozitívba, természetesen, remélem látszik. 30 wattig ledolgozta. Elindítok egy másik fogyasztót, hálózatra támaszkodott megint, újra ledolgozta, már 11 wattig, mindjárt túltolja, vagy mi lesz. Pozitívba vagyunk végig. Azt mondom neki, hogy induljon egy 1 kW-os fogyasztó még rá, csak jöjjön már nagy a sorozatszám, mert azt nagyon szeretjük. Indítom. Megint a hálózat rántotta meg, és S-ment ledolgozta. Olyannyira ledolgozta, hogy 8-as kóddal le is verte a meghajtó invertert. Tehát már visszarúgott, nem kellett meg se állítani gyakorlatilag. Na de, csináljunk egy olyat. Vannak itt beállításaink, visszakapcsolom közben a hálózatot. Van a menübe egy külső áramváltónak helye, konkrétan, Grid Settings, azt mondja, menjünk egyet lejjebb. Egyrészt engedélyezzük az áramváltót, nincs ugyan áramváltónk, de lehet, hogy van beépítve, érted? Figyelj, el lehetett menteni. És azt mondom, hogy a Zero Exportot azt feljebb vesszük 300 wattra. Amennyibe engedi csak természetesen. De ha engedi, akkor lássuk már, hogy történik egyáltalán bármi változás. Engedte. 300 wattot van. Enable-d. Jó. Nincs áramváltónk, érted, de hát lehet, hogy van. Csak nem tudok róla. És most csináljuk újra ezt a tesztet. Na tehát 5 watta vételezett a hálózatból. Meddő továbbra is van. Indítom az 1-es számú fogyasztómat.
El is kezdte a ledolgozást. És nézd meg, hogy csak 150 wattig dolgozza le. Hoppá, hoppá, vagy hát nem mindegy. A beállítás. 150-et vételez a hálózatból. Indítom a következő hősisimet. Megint a hálózatra támaszkodott, és ledolgozta, most már egy kicsit alá, 140 watt környékén vagyunk. De pozitívban maradtunk. Jöhet egy nagyobb fogyasztó, 1 kW-ot dobtam rá. Már 120-ig is letolta. Kicsi lesz ez a küszöb, úgy látom. Tehát 300-at állítok be, és ő 150-160-ra dolgozza csak le. Jó. Meddő az van továbbra is természetesen. Most mi történik akkor, hogyha én megállítok egy 1 kW-os fogyasztót például? Nem történt rúgás. Minden megy tovább. Beállítok egy kis fogyasztót. Nem történt rugás. Beállítok még egy kis fogyasztót, és azonnal rúgott. 8-as kóddal ki is álltunk hibára. Jó. Na kérem. Oké. Ezek együtt fütyörésznek gyakorlatilag. Újra lesz hálózatunk egyébként, de rögtön összecsatlakozik, érted? Nem egy hét múlva, meg mit tudom, villogott egy hétig a hálózatikon, hanem ahogy megkapja, azonnal már be is húzta. Beállítás, grid settings, menjünk egyet lejjebb. Mit szólnál hozzá, ha én azt mondanám neked, hogy 500 watt. Hát, hogyha csak félig hallgat rám, az már valami, nem? 300-nál ledolgozta felére. 500-nál hát, ha kevésbé dolgozza le. És engedte elmenteni egyébként. Ez a vicces, engedte elmenteni. Nincsen benne a könyvbe ez a menü, érted? Ez a durva. Szóval kezdjük előről. Adok neki egy fogyasztót. 540-nel megrántottuk. Nem valami nagy ledolgozáson, maradjunk annyiban. De elindult, csak türelmetlen voltam. 156 watt továbbra is. Adok neki még egyet akkor. 140 körül van, hát ez ugyanazt csinálja pont, mint az előbb. Jó, akkor azt mondom, szúrjuk neki a 2 kW-ot. Bum! Hálózat megránt, szépen ledolgozza. Közben végig pozitívban maradunk. Ő már 119-ig is lenyomta. Na és akkor mivel ez egy mosógép, éppen ez a fűtőszál kibekapcsolgat. Most megállítom a villanykályhát, ami 2 kW-os. És nem rugott vissza. Most vissza bekapcsolom. Visszaindul a fűtőszál. Megint megrántotta a hálózatot, ugye arra támaszkodik per pillanat kiegészítőbe. Ledolgozza szépen. ...120-ig is lenyomja. Megint megállítom. Nem rúgott vissza. Visszakapcsolom. De lehetne egy fűtővíz is egyébként, ami így kapcsolgassa a fűtőszálat, hogy szinten tartsa az olajnak a hőmérsékletét. Vagy akár egy airfryer is. Megállítom. Jó. Nem rúgott vissza. Valamit azért csak csináltunk. De ez viszont meg nem tetszik, hogy én most megállítok ebből egyet. Van alapfogyasztásunk, ugye? Mert ugye még van minden. Azt így hirtelen azt mondjuk, hogy jó, kikapcsolunk tévét, mindent. És akkor meg már visszarúg. Tehát nullára nem tudja magát leszabályozni, hogyha szép óvatosan csinálod a szabályzást, akkor egész jól le tudja magát szabályozni. Ha viszont már hirtelen megáll minden fogyasztó, nem tud mit kezdeni a napelem oldali energiával, és visszarúg egyet. Én azt mondom akkor, hogy ebből kiindulva hálózatra csak abban az esetben kössön ilyet bárki is,
Magyarországon belülre, mondom ezt, hogyha van betáplálásra engedélye. Nyilván erre nem fogod tudni betáplálást szerezni, mert hogy? De értsd jól, mondjuk van egy szaldós rendszered, azt mellé kötöl egy szünetmentest. Pont. De én nem mondtam semmit. Én nem mondtam, hogy kössél ilyet, csak ha te mellé kötöd. Nagyon-nagyon fontos. Nem egyforma a kettő. Én azt mondom, hogy ne csinálj ilyet. Jöjjenek a szigetüzemű tesztek, legelőször is napelem nélkül. Mennyire vagy bátor? Plusz kompresszor? Na, lássuk. 2. fázison kéne induljon. Egy fázisról van szó, csak össze van hidalva az összes óra. Miért a 3-ason indul el, mikor egyszer a 3-asba csatlakoztattam? Magam sem értem, de mindegy. Nézzük még egyszer. Lehet, hogy csak véletlenül indult be. Hát ez minden további nélkül. Azt mondom, hogy mi volna, hogyha lenne itt nekünk egy 1 kW-os alapterhelésünk. Tehát villanykályha. Szépen el is indult. A 2-esen. Hát az ampermérőnk az meg sem moccan egyébként. Én tüzeltem volna az órát. Az lehet. Pedig len 1 kW majdnem. Ha tetszik, ha nem. Szóval 1 kW plusz kompresszor. Beindult, de nem volt valami bizalomgerjesztő, maradjunk annyiba. 2 kW plusz kompresszor. Csak akuból. Figyelj ide, beindult! Hát mit akarok még? Az este kellős közepén egyébként így indítgatni ilyen nagy fogyasztókat? Hát azért ez nem semmi. Oké, azt mondom, hogy adok napelemet, és megyünk tovább. Tehát szálljon be a buliba a napelem oldal is. És azt mondom, hogy kezdjük előről ezt az egész dolgot. Adok neki egy alapterhelést az 1-es mérőkére. Na, azért ez már valami. Így, hogy van napelem oldal egyébként így nagyon-nagyon bátor a készülék, én úgy látom. Ugyanis 3,3 kW a kimenetünk, termelés 4,6 kW. Most jó süt a napunk is egyébként. Na lássuk akkor, hogy egy ilyen 3,3 kW-os kompresszorindulás az mit eredményez. Azt, hogy már nem tudja beindítani. Tehát most kaptunk egy 58-as Output Voltage Too Low feliratot kaptunk, és én úgy látom, hogy nem akar újraindulni. Úgyhogy segítek neki, kikapcsolom. És nem foglalkozik velem, hiába kapcsoltam ki. Akkor visszakapcsolom. Akkor se foglalkozik velem. Na. De foglalkozik, oké. Én voltam türelmetlen. Gondolom újraindul magától. Remélem, maradjunk annyiba. Bár már a fault jelzés eltűnt. Szóval újra kellene neki indulni. Na. Napelem oldal dolgozik. Igaz, hogy még csak most keresi a munkapontot, de dolgozik. Egyelőre nem működünk. Ja, hát kikapcsoltam. Persze, hogy nem működünk. Hogy működnénk, ha kikapcsoltam volna? Na, visszaindulsz? Vagy tönkretettelek? Ennyit ki kéne bírja. Működünk. Jó. Büszkén hirdeti a felirat, hogy
PVAC 6500 watt. Na nézzük akkor meg. Adok neki egy ilyen 3300 wattos alapot. Elég lassan reagálja le itt a dolgot ez a kijelző, de ott van. Napelem oldal is szépen beszáll a buliba. Azt mondom neki, hogy legyen még 2 kW. Lássuk, hogy mennyi az annyi. 5170. Jó. Adok neki. Hát ilyen 1200 körül kéne legyen. Már megy, csak a kijelzőre várunk. 6394. Na, hát ez jó, 6200 felett vagyunk. 6400. És még eddig nem panaszkodik. Ebből a szempontból jó. Napelem oldalunk az gyakorlatilag 19 ampere, 290 voltos munkaponton, tehát nem is optimális még a munkapontunk se. Egész jó. 10 ampere, 10 ampere. Hát 9 meg 10. Na, érted? És mi történik, ha azt mondom, hogy kéne még egy kicsi? Elindul még valami. Már megy. Csak úgy megsúgom. Több mint 6300. Na, majdnem 6600 volt amper. Több is. Hoppá. Adja. 6600. 6600. Hát ez több, mint a 6500. Így nem tűnik rossznak, maradjunk annyiba, hogyha nem egyből 9 kW-ot akarsz kiszedni kompresszorindításra. És tartja. Minden további nélkül tartja a 6700 volt ampert. Még csak nem is panaszkodik. Na jó, nyilván ezt üzemszerűen nem szabad használni, de egyébként pici túlterhelést elbír, minden probléma nélkül. Lejjebb kapcsolok egy kicsit. Mondjuk teljesen. És arra gondoltam, hogy próbáljuk ezt meg akuból is. Lekapcsoltam a 2 napelem oldalt, nézzük meg ugyanezt a terhelést csak akuból. Tehát elindítom neki akkor az alapterheléseket. Tudjuk, hogy itt még bírnia kell minden probléma nélkül. És akkor felkapcsolom megint azt a fogyasztómat, ami szép lassan melegedik. Itt már visít a készülék, hogy túlterhelésbe vagyunk. Tehát, ha nincs napelem, akkor már nem olyan bátor. Ezt ígérte egyébként, hogy DCAC 6200, PVAC-ból sokkal bátrabb. De egyébként a 6500 watt felé mentünk, és minden probléma nélkül tartotta. Jó. Tetszik nekem ez a dolog nagyon innentől kezdve. Hangügyileg egyébként maradjunk annyiból, hogy lehetne halkabb, de pont arról szól a dolog, hogy ki lehet tenni nyugodtan az eresz alá. Természetesen napfénytől, esőtől és az elemektől védett helyre kell tenni, de kültéren nyugodtan el lehet helyezni, ugyanis IP54-es szabvánnyal rendelkezik a készülék, illetve hogy erre minősítették. Úgyhogy egész jól összehozták, maradjunk annyiba. Kicsit elkezdett programozgatni, még majdnem hálózatra is lehet kötni. De azzal inkább csak óvatosan, én nem javaslom senkinek se. Összességében elmondható az inverterről, hogy teljesíti az ígérteket. Hát hálózat oldalon azért még lenne mit dolgozni rajta, bár láthatjuk azt is, hogy ha kicsit tekergetjük a beállításokat, akkor valamivel jobb lesz. Ennek ellenére én Magyarországon nem javaslom, hogy valós hibridet valaki csak engedély nélkül hálózatra kössön. Ha van betáplálási jogosultsága, akkor teljesen más kérdés. Én ekkor se javaslom, de azt csinálsz, amit akarsz, tudod, rád van bízva egyébként. És azt mondom, hogy erre a videóra ennyit, mert nagyon hosszú lesz a videó, és megint megunjátok, és nem fogjátok végignézni.
úgyhogy majd kerekítek egy következő videót, ahol meg fogjuk vizsgálni a BMS kommunikációt, a másodlagos kimenetet, nézzünk egy jelalakot, és még egyéb nyalánkságokat, ami éppen eszembe jut. Meg majd írtok, hogy mire vagytok még kíváncsiak. A következő videóig is. Na csá!